Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagy szeretettel üdvözlünk! A mai ételünk egy csuda jó, csuda finom fokhagymás oldalas lesz, amihez alig használunk fő valamit, és higgyétek el, ilyen penge étel fog születni. Mellé elkészítünk egy nagyon gyors keréksalátát, ugye ez friss salátából készül, azt is meg fogom nektek mutatni, hogy miért keréksaláta. Nagyon egyszerű lesz egyébként. Láthatjátok a főszereplők, két csuda szép mosolygós oldalas, ezt föl fogom szeletelni, ezt is meg fogom mutatni nektek. A salátához, ami tartozik, egy kevés koktélparadicsom, jégsaláta, sárgarépa, fokhagyma, lilahagyma, egy pici citromlevét fogunk felhasználni, átszűrve természetesen, kinyomva, egy kevés póréhagyma, egy kis csomós hagyma, egy nagyon jó kis kígyóbika, és ugye az elmaradhatatlan zöld arany a petrezselye. Én a salátákba is nagyon-nagyon kedvelem, gorombára összevágva, ahogy kell. Só, színes bors, már mondtam, de most meg is mutatjuk nektek, és ugye ebbe a kis szosziéba, Ali mindjárt megmutatja nektek, van egy nagyon kevés fokhagyma ecet. Próbáljátok ki, nagyon kellemes minden salátához. Aki esetleg ezt nem szeretné, az egy kis akármilyen barzsamecet, ami épp az ő kis kedvence, tud dolgozni. Egyébként az ecet magába ki is hagyható, én nagyon szeretem benne, itt mindenki tud választani. Láthattok ott egy tepsit, benne egy rácsot, ugye itt kétféle módozatba lehet ebbe is sütni. Lehet így, hogy most megfordítom, egy felső sütés. Ugye itt az a lényeg, amikor nincs lefóliázva épp egy termék, akkor fölül sütjük, és nem kell, tehát nem ér hozzá maga a termékhez a fólia. Ha azt szeretném, fóliával szeretnék pontosabban sütni, akkor szépen ezt lejjebb teszem. Itt van fél centi, be is dugom a kis ujjamat, és fél centi mélységbe tud lecsöpögni a zsiradék, és itt most teljesen mindegy, milyen húsról beszéltem. Tehát, ha egy ilyen tepsit vásároltok mind a két módozatba, így lefóliázva, ha visszafordítjátok, fólia nélkül tudtok sütni. Nem dumálok tovább, azonnal jövünk. Neki kezdünk ennek a nagyon kellemes receptnek, de nagyjából azért megmutatunk mindent. Ugye most én a zöldség pucolást nem fogom mutatni, de amikor meg van pucolva a zöldség, ott a keréksalátánál azt is megmutatjuk, miért keréksaláta. El is kezdhetjük a húsoknak a feldolgozását, ami roppant mód egyszerű. Ugye a hentest egyébként megkéritek, nyugodtan kérjétek, meg nagyon szívesen el fogja nektek akár hosszába, akár keresztbe, így a bordák mentén vágni. Nagyon-nagyon egyszerű, hiszen látni is, ugye hol helyezkedik el. Hát jelen esetben látjátok, itt vannak a csontok, itt csont között szépen bevágtok, megkeresitek, és ennyi összesen az egész. Egyébként ezt az oldalast lehetne egybe is sütni, én szándékosan fölvágom ilyen kicsi apró darabokra, sokkal jobban szeretem, és sokkal jobban ki is fog sülni a zsír belőle, és nézzétek meg, nagyon szép, szimpatikus kis darabok lesznek. Na, ezt el fogom itt követni sorba, utána jövünk és megcsináljuk a fokhagymapépünket. Elkészítjük a fokhagymakrémet, pillanatok alatt össze fogom nyesni csak annyira a fokhagymát. Mondhatom így nektek, egy kicsit meggyengítem, hogy a zúzás könnyebb legyen. Egyszerűen megfogok 2-3 darab fokhagymát, és így gorombára csak össze fogom csapkodni. Nincs jelentősége, tényleg ez csak egy nagyon pici könnyítés nekünk. Tökéletes, meg vagyunk vele, egyszerűen megfogom a mozsarat, beleszórom a fokhagymát, itt most egy jó 8 gerezdel dolgozunk. Ugye, hát lényegében egy kis fej fokhagymával, ha úgy nézem, de kinek mennyire szimpatikus, mennyire szereti, esetleg még lehet növelni is. Megfogok egy kanál sót, nézzétek meg, körülbelül ennyiről beszélek, és ehhez a hús mennyiséghez elég is lesz, nem szabad, hogy nagyon sós legyen, és mint nem egy receptben láthattátok már, egyszerűen megfogom, én szerintem alig gyere cseréljünk helyet, hogy lehessen látni a technológiát, és egyszerűen ebbe a mozsárba sóval, a só egyébként megkönnyíti ennek a összezúzását, és egy nagyon-nagyon kellemes
pillanatok alatt egy nagyon kellemes fokhagyma krémet fogunk kapni. Lényegében késsel is el lehetne végezni ezt a műveletet. Itt úgy, mint látvány, és úgy, mint krémesítés szempontjából én nagyon-nagyon szeretem, és nézzétek meg, már ahogy nyomom, kezd kialakulni a krém belőle. Ismét tovább léphetünk egy fejezetet, láthattátok, nagyon-nagyon kellemesen, és tényleg egy másfél perc alatt, egy jó perc alatt egy ilyen gyönyörű, krémes állagot tudtunk elérni. Egyébként, akinek van kedve, ezt megcsinálhatja úgyis otthon, egy kis befőttes üveg, összetöri, összezúzza így a fokhagymát sóval, és egy nagyon pici olajjal lefedezi az üvegbe, tehát egy nagyon pici olajat rátölt, rákupakol be a hűtőbe, rengeteg ideig tudja használni, úgyhogy nem romlik meg. Na, ez csak egy ötlet nektek. Megfogom, és egyszerűen egy-két mozdulattal, hoppá, egy szökevény, egy-két mozdulattal már rá is halmoztam a fokhagymát. Jön egy nagyon pici színesbors. Hát egy kicsi, hát még egy kicsi, mert szeretjük. Nagyon-nagyon szeretjük. És lényegében, amit most láthattok, ennyi az egész, így fog fölmenni a rácsra az oldalas. Nem teszünk hozzá most paprikát, semmit, só, bors, fokhagyma, ennyi a történet. Ezt most alaposan össze fogom keverni, és most a recepttől függetlenül azt is elmondom nektek, hogy ha van kedvetek, ezt egy nappal előtte nyilván meg tudjátok csinálni, egy éjszakát pihenjen a hűtőbe, ez a nagyon kellemes kis fűszeres oldalas, fokhagymás oldalas, és másnap csináljátok meg ezt a receptet. Mi most így csináljuk, hogy meg tudjuk nektek mutatni. Én már el is kezdtem fölpakolni az oldalas darabokat. Itt lényegében ti döntitek el. Nagyon fontos, lehetőleg ne érjen le az aljára, tehát ne menjen a hús le az aljára. Na most, ha mégis ez megtörténik, semmi baj nincs az égvilágon, csak itt most az a cél, hogy nagyon kellemesen úgy süssük, hogy itt igazából minden csöpögjön le, maradjon len, és ugye említettem nektek, itt most nem fogok kenegetni, nincsen kencefice, ez magától gyönyörű szépen meg fog sülni, és aképpen ez is nagyon fontos, fóliát fogok ráhelyezni, és egy jó 2 óra hosszát, olyan 175-180 fokon fogom sütni, utána amikor vaj puha, le fogom szedni róla a fóliát, és csak egy kis pír jön rá, tudjátok, ahogy szoktam, egy gyönyörű szép szín a utolsó kis munkafolyamatunk. Na, ennyi az egész, ahogy ebben meg vagyok, teszem a fóliát, és visszük a sütőbe. Mehet is rá a fólia, de még egy nagyon apró megjegyzés, hogyha nagyon száraz oldalassal dolgoztok, akkor éppen ide készítettem, most nekem ezt nem lenne fontos rátenni, ráteszem csak, hogy lássátok. Ha nagyon-nagyon száraz, sovány az oldalas, érdemes egy 2-3 centiliter sima, tiszta vizet ráönteni. Ennyi az egész. Megfogom a fóliát, 2 darab csík, és ennyi az egész, gyönyörű szépen be fogom fedni, és már tehetjük is a sütőbe. A jó 2 óra hossza alatt nem fogunk benézni, amikor megsült annyira, pontosabban fölpuhult, megpuhult annyira, eltelik a 2 óra, akkor természetesen meg fogom nektek mutatni, mielőtt a szép kis pírt rátennénk, és ugye menet közben, míg sül az oldalas, nyilvánvaló van dolgunk, nagyon gyorsan elkészítjük a salátát, de azt is csak úgy, hogy semmiféleképpen még a fokhagyma ecetet, a sót és a citromot nem fogom rátenni, nem fogjuk megsavazni, ugye egy kicsit akkor megrodjantaná a salátát, ez is nagyon fontos, jövünk azonnal vissza. Mehetünk tovább a salátával, és látjátok, tudjátok, roppant egyszerű dolgunk van, egyszerűen megfogom a póréhagymát, mondjuk 3 fele elvágom, és én itt már nem is fogom felezni, egyszerűen nézzétek meg, ilyen kis karikákra föl fogom vágni, nem is fogom egyelőre összemorzsolni, megy bele a tálba.
ugyanezt a műveletet megteszem a csomós hagymával is, itt is ízlés szerint lehet dolgozni. Egyébként, ha valakinek természetesen nagy ez a méret, akkor nyugodtan megfelezheti. Mi nagyon szeretjük ezt a méretet, nagyon kellemesen fog kinézni. Ugye nagyon szépen látszanak majd a textúrák, ahogy szokták volt mondani, nagyon csinos salátát hozunk össze belőle. Jöhet a lilahagyma, itt megpróbálunk arra törekedni, hogy minél finomabbra vágjuk, de ha egy kicsit nagyobbra sikerül, semmi gond az égvilágon, mivel át lehet vágni, de nézzétek meg, ez most gyönyörű szép miniatűr aprólék. Tessék, nézzétek meg, csuda jó. Na, jöhet a másik, és így fogok eljárni most, és még egyszer azért én is át fogok menni egy nagyon-nagyon picit rajta. Paradicsommal összesen annyi a történet, a nagyobbakat 3 fele, a kisebbeket 2 fele fogom elvágni, de itt is ízlés szerint úgy járjatok el, ahogy nektek jó. Látjátok, a nagy elfér 3-ba, a kisebbek meg bőven 2-be elmennek. Csuda finom saláta lesz, én már nagyon-nagyon kívánom, és higgyétek el, ez a saláta is roppant egyszerű, de annál finomabb, érdemes megkóstolnotok. Mehetünk tovább a fejes salátával, pontosabban a jégsalátával. Egy ilyen kis jégsalátával annyit szoktam tenni, egyszerűen elnegyedelem, és ilyen kis szeletekre fogom összevágni, nagyon-nagyon impozás, teljesen jó. Ennél kisebbre nem kell összevágni, ez a méret, én úgy gondolom, ehhez a fajta salátához maximálisan jól néz ki. És természetesen az étkészlettel is, úgy a villával, késsel kezelhető, tehát nem olyan nagyon nagy darabok. Jöhet az utolsó is, ezt is hozzászóljuk, egy nagyon pici rendet csinálok, és akkor meghúzzuk nagyon gyorsan a sárgarépát, a kígyóuborkát, és lényegében ott lesz keréksaláta, ez a saláta. Jöhet a jóságos kígyóuborka, és mutatom is nektek, van egy ilyen nagyon pici díszítő szerszám, lehet kapni bárhol, egyszerűen megfogjátok, és az uborkát így lehetőleg egyenes szakaszba végig húzzátok, végig szántjátok, és ugye, hát mondanom se kell, ha majd szépen elvágdossuk, akkor jönnek ki a kis fogas kerekek, lehetőleg olyan uborkát válasszatok, ez is már határeset, ami kőkemény, nincsen sehol visszapuhulva, hiszen akkor ezt nem tudjátok normálisan megcsinálni. Na, lényegében meg vagyunk, és utána megfogjátok, és ilyen pici kis karikákat vágtok, hát mondanom se kell, és látjátok, létrejött a kerék, a kis fogaskerék, ugye ezt ugyanígy el fogom követni a sárgarépával, és lényegében ezért keréksaláta ez a saláta, de hát több zöldséggel is meg lehet ezt oldani, mi most ezekkel mutattuk be nektek. Azért a sárgarépát is megmutatjuk nektek, de lényegében ugyanez a mutatvány, mint az uborkánál. Látjátok, megcsináltam a barázdákat, belehúztuk, egyszerűen megfogom, és itt is nézzétek meg, gyönyörű szépen kialakulnak a fogas kerekek, ennyi az egész, vékonyabb, vastagabb, itt már megint csak ti döntitek el, nektek melyik a szimpatikus, ennyi az egész, itt van még egy pici, kezit csókolom, és itt is ez jön a tetejére, és ugye, mint említettem nektek, egyelőre nem fogok semmiképpen sózni, se az ecet, se a citrom nem megy rá, egyszerűen le fogom most fóliázni, és addig várunk, míg az oldalasunk nincsen kész, ez nagyon-nagyon fontos dolog, ugye ne savazzunk, szokták egymásnak mondani a jó emberek is, hogy ne savazzál, hát körülbelül itt is ugyanarról van szó, semmiképpen, és nem szeretném, ha véletlenül is egy picit is összeesne ez a saláta, maradjon nagyon kellemesen roppanós, nagyon finom, én így szeretem, de hát ha valakinek
úgy szimpatikus, akkor bátran előre be lehet ízesíteni. Nincs más hátra, petruska, zöld arany, egy kicsit megdolgozom, összetömörítem, és ezt is szépen elkezdem összevágni. Itt már maradhatunk a durva vonalnál, egy 3-4 fordítással gorombára fogom vágni, viszont lágy tojás, ennyi volt az egész, és egy gyönyörű, szép salátát kaptunk, úgyhogy még természetesen, mint említettem nektek, nincsen összeforgatva. Jöhet ez is a tetejére, megvan a korona, a mindenkori zöld korona, ugye ez minden ételbe, salátába, legalábbis szokjéknál nagy mértékben játszik. Na, jövünk vissza akkor, amikor megsült az oldalas, pontosabban, amikor a pirt tesszük rá. Kijöttünk a sütőből, eltelt a 2 óra hossza, most leszedjük a fóliát róla, és ugye azonnal visszatesszük, már 230 fokra, és gyönyörű szépen készre sütjük az egészet. Nézzétek meg, vaj puha az egész, és olyan fantasztikus fokhagyma illat van a konyhába, ne tudjátok meg. Na, ezeket az illatokat sajnálom, hogy nem tudom nektek igazából átadni, ezt érdemes lenne megízlelni az orrotokkal, úgy értem. Na, megy vissza, nézzétek meg, csuda, finom, vajpuha az egész, tesszük vissza, 230 fok, rásütünk egy gyönyörű szép pirt, és természetesen nagyon gyorsan összekeverem a salátát. Kijött a jéghideg saláta alapunk a hűtőből, ugye hangsúlyozom, ez is nagyon fontos jéghideg hűtőbe, nekem általában 3-4 fokra van állítva, nézzétek meg, tiszta déra üvegtálunk is, de hát ez a természetes. Megfogunk egy nagyon pici sót, itt tényleg mindenkire rábízom, hogy mennyit tesz bele, ugye sokszor mondjátok, írjam ki hány deka a só, ahánsó, annyiféle, ilyenben nem szeretnék belemenni, ki tudja alapon. Megfogunk egy nagyon pici citromlevet, pontosabban a citromot, és kinyomjuk a levét az ENSZ megfigyelők miatt, és itt egy nagyon pici mag bele is került, de Zoli bácsi kontrollál egyből, és ugye itt van a nagyon finom, nézzétek meg, pár centet, ez egy és másfél centiliter, körülbelül ez a fokhagyma ecet, ezt is ráteszem, tiszta, steril kéz, és gyönyörű szépen elkezdem átforgatni ezt a keréksalátát, ennyi az egész, az oldalasunknak van még körülbelül egy 3-4 perc hátra, jövünk vissza, kitálalunk, és nekiállunk ennek a nagyon-nagyon finom ételnek az elfogyasztásának, és ugye ez is egy diétás vonal, hangsúlyozom, és itt elmondom nagyon gyorsan nektek, ugye elkezdtem ezt a vonalat építeni, pontosabban nem építeni, hiszen a saját kis hasammal vagyok ilyenkor elfoglalva főként, mivel mondtam, hogy elkezdjük ezt a kis pár kilónak a leadását, és ugye itt egyből az első megjegyzések között már, hogy így meg úgy, meg hogy ki diéta, meg ki hogy, meg így meg úgy. Én azt mondom nektek, és úgy gondolom, mindenki, ahogy szeretné, és azt a fajta diétát csinálja, készítse el magának otthon, ami neki szimpatikus. Ugye többen itt jöttek, hogy 5 óra után olyan nincs, hogy nem evés. Én nekem az is bevált, amikor egy hétig utána még rádolgoztam, hogy délután 3 után nem ettem. Kinek mi a szimpatikus, tényleg én senkit nem szeretnék a magam arcára formálni. Mindenki tudja, milyen a szervezete, milyen munkát csinál hétköznaponta, mikor fekszik le este, mikor kell, mikor bűnöz egy picit, mert ez is benne van, ugye, az ember néha bűnöz, utána meg bűnhődik, nyilvánvaló, itt az ételekről beszélünk, tehát én úgy gondolom, hogy elkészítem az ételt, megmutatom nektek, és mindenki döntse el, az adott étel éppen neki belefér-e az étrendjébe. Na, ezt csak el szerettem volna mondani. Nézzétek meg, fantasztikus a saláta, gyönyörű, szép, nagyon kellemes, itt rá is harapunk. Elképesztő jó, gyerekek. Ropog minden, és tényleg hangsúlyozom, ne sózzátok le előre.
ne menjen bele az ecet, a citromlé csak a legvégén. Nem pofázom tovább, addig visszateszem a hűtőbe pár perc, míg kitálalom az oldalast, azonnal itt vagyunk. El is készült a jóféle kis oldalas, tekintsétek meg. Említettem nektek, jó 2 óra hosszát volt benn, levettük a fóliát. Itt, amikor 2 óra hosszáról beszélünk, alsó-felső sütés, tudjátok, alsó-felső királyász, középső polc, lefóliázva, nagyon fontos. Egy miniatűrnyi víz mehet rá, ha úgy gondoljátok. Ha nagyon zsíros a húsotok, akkor még nincs is rá szükség. Amikor levettétek a fóliát, körülbelül még egy jó 30 perc, föl lehet tekerni a sütőt. Kinek milyen a sütője, ez is nagyon fontos. Nyugodtan 220-230 fok hagy szóljon, és itt már mehet a légkeverés nyilvánvaló. Itt már egy gyönyörű színt sütünk csak rá, ez is nagyon fontos. Ezt az ételt tudjátok alkalmazni, mint említettem nektek, vagy épp nem is tudom, hogy már említettem ebbe a videóba, ez a ketogén diétán belül ehetitek, de majd nézzetek ti is utána, hogy mi fér nektek bele, mert ezt is említettem, mi fér bele, ki mit dolgozik, ki mikor fekszik, alszik, és sokféle diétát tudtok választani, ez épp olyan, hogy nagyon kevés szénhidrát, ugye itt alig van szénhidrát, csak a zöldségekbe, viszont bőven lehet enyhén zsíros húsokat fogyasztani, ez is nagyon fontos. Ami nektek szimpatikus, tényleg ezt tudom összesen mondani. Itt a ketónál, pontosan a ketogénnál arra kell esetleg figyelni, hogyha zöldségeket is esztek, ugye amiben nagyon-nagyon magas a tartalom, az a száraz borsó, száraz bablencse, kukorica, burgonya, hát ezeket érdemes elhagyni. Tényleg ezeket, ha lehet, hagyjátok el, és ezekkel a zöldségekkel nyugodtan, bátran, nagyon-nagyon kevés a szénhidrát benne, lehet dolgozni. Hát fogadjátok nagy-nagy szeretettel, fogyasszátok el ezt is nagyon jó egészséggel. Ismét jöttünk egy finomsággal, és úgy érzem, hogy ez az étel is az, amit szerintem családon belül, legalábbis most az én családomra vonatkozóan mondom ezt, imádjuk. Ízletes, finom, egyszerű, egy nagyon kellemes zöldségkeveréket összenyomtok. Itt lehet spilázni, hogy valakinek van egy kis kedvence, akár kis cukkinit is be lehet aprítani bele, vagy éppen ami a kedvenc nektek, mehet bele egy kis vitaminpaprika, tévépaprika, amit ti gondoltok, és tényleg látjátok, jó lehet belőle lakni, de mondjuk ez a keto, ezt folyamatosan kell csinálni, ezt a kúrát, ha így mondhatnám, tehát ezt a vonalat, tehát nem lehet, hogy egyik nap ezt tesztek, másik nap azt, tehát ez folyamatosan kell, és itt idővel leépül a kiló. Na, fogadjátok szeretettel, búcsúzunk, jövő még nagyon sok finom recepttel, ezt meg feltétlenül, hogyha van kedvetek, próbáljátok ki. Jó egészséget kívánok mindenkinek, sziasztok!